Sziasztok srácok, én X2X vagyok, és ebben a mai videóban 50 ajtót fogunk játszani. Fogalmam nincs, hogy milyen ajtó milyen. Hát ez véletlen volt, de nem baj. Egy percünk van tovább jutni, de most akkor kövessük őket. Igazából nekem már mutatja azt az ajtót, így kell nézni, ami esetleg jó lenne. Szóval én most kicsit követem őket. Azért kell így nézni, mert ha túl gyors, akkor nem látom. Merre mennek. Szóval ezt tudom, hogy elég nagy csalás, de a következőnél mi megyünk előre. Várjátok, mert ez így nagyon rossz így. De amúgy itt vagyok, akarok csak... Hoppá. Akkor menjünk előre most mi. Hát... Látjátok, én nem vagyok abban a legjobb. De nézzük, hogy... Most így már lehet menni ebbe a pár percben. ...19 ajtóig eljutottunk. Egyébként, ha szeretnétek hasonló játékokat, vagy valami, akkor nyugodtan írjátok meg kommentbe. És én kipróbálom őket. Ezt csak így nagyon sok embernél láttam, hogy fenn van YouTube-on, aztán ki akartam próbálni videóba. Azért nem nagyon próbáltam ki, de láttam videót, szóval ismerem a játékot. Hoppá. Hát igen, rezettelődött az ajtó. Ez mi volt? Ellöknek. Hogy előre tudjanak menni. Bro, az csal. Halló? Meghalunk, várjatok. Jó. És azért mert nem tudunk bemenni az ajtóba. Miért nem tudunk? Meghalunk, meg ilyenek. De nem megyünk bele rendesen az ajtóba. Halló? Nem tudok bemenni az ajtóba. Ide be tudok menni. De ha egy... Jó, itt tudunk ugrani, akkor lehetséges, hogy tudunk egy kicsit így csalni. Nem. Én ezt nem tudom, micsoda lehet. Na most beléptem újra, megnézzük, hogy tudok-e menni. Jó, most már itt tudok menni. Jó, most akkor menjünk Jó, most csak így megyünk. Jó, sikerült. Hát igen. Ha elmedik előre, mindig bénázok, szóval ez van. De legalább áldoztam. Igazából nem az a játék lényege, hogy nézzem, hogy ki merre megy. Ebből is már csak 1 perc van. De abba mentem bele akkor.
Most ezek megvárnak engem? Hát nem bírom annyira irányítani a telefont. Nem baj. Igazából nem vagyok a legjobb ebbe a játékba, ahogy látom, de szerintem bárkivel megesik. Most megvártál? Nem megvártál. Jó, akkor mehetünk előre tovább. Ó, most... Ja. Köszönöm, Kora 1-2-6-55. Na. Ó, banyek. Hát jó. Na, se baj. Igazából 7 másodperc, most már csak 5, 4, 3, 2, 1, és ez tölődik. De amúgy bro, miért halunk meg? Jó, most rá tudunk menni. Itt meg nem. De, oké. Jó. Milyen nagy tömeg van. Egyre kevesebben vagyunk. Jó. Azért jó, hogyha egy kupacba el tudunk indulni, mert ők közben mutatják az utat. Nagyon sokan vagyunk itt. 2 Robux, hogy rezetel. Másik karakteremmel meg tudnánk venni. Akkor a következő részt, hogyha akartok majd a következő részt, akkor másik karakterrel nem játszunk, és 5 like-nál folytatjuk, és akkor valakit meg, ha jól tartunk, akkor rezeteljük, hogy újra kelljen kezdenie. Tudom, mit szóltok hozzá. Mert nem akarok senkinek rosszat, viszont kedvetekért, hogyha akarjátok, akkor megcsinálhatjuk azt, hogy valakinek rezetelni kelljen. Ők csalnak. Amúgy így fogtok beesni oda. Ice cream. Veled vagyok. Hozzunk segítséget, jó ötlet. Erre tömeg. Erre, így. Csak itt kéne a segítség, mert fogalmunk nincs, hogy merre kell menni. Jó. Hat perc, és még sehol nem tartunk. Hát mondjuk az a nagyon sehol, az tényleg sehol. Vara, te jó vagy, meg Ice Cream, te is. Ez is próbál csalni. Hoppá! Itt mi van? Ja, lehet skippelni egy ajtót.
Nem, te hogy skippelted? Ja, 2 Robux, értem? Nekem nincs Robuxom most ezen a karakteren. Gyerekek, remélem tetszik ez a videó. Ha tetszik, akkor kérlek lájkoljatok és iratkozzatok fel. És nyomjatok be a csengőt, hogy minden videómra jöjjön értesítés, hogyha kész van. Menjünk is tovább. Én voltam az első, de jó. Skippeld a vizét, kérlek. Nézd, itt van, a skippeld. Nincs annyira vax az ég világon. Jó. Nagyon sokan izé. Hogy kérjünk segítséget. De nem, mert hogyha tovább mennek. Ne, skip door. Nem kell. Nem merek bemenni, mert ha én megyek, akkor folyamatosan meghalok. Igen, mert én most a másikra mentem. Jó. Nekem nincs Robuxom. Rezetelő. Ja, megvette Robuxért, hogy engem rezetelni tudjon, és jó. Oké, akkor döntsétek el, hogy következő részben, ha akartok, akkor legyen rezet. Mert ugye ilyen emberekkel én még soha nem találkoztam. Hogy engem rezeteltek. Ez nem volt szép, most így belegondolok. Bár hogyha én csináltam volna, az se lenne szép. De azt értetek tenném. De most már, ha akartok a következő részt, akkor szerintem biztos vagyok benne, hogy bele fogom rakni. Mert egy ilyen ember szépen megkértem, hogy skip, erre rezetel engem, szóval mindegy, hagyjuk, nem magyarázok. Egy perc és 2 óra.
Na azért. Azt hittem, hogy nem fogja bevenni. Most amúgy mennyi ideig maradtam csöndbe? Mert nem annyira emlékszem, hogy beszéltem volna. Mindegy. Na. Akkor zetelődik, aztán megpróbálunk még egy ajtót kivinni, jó? És akkor szerintem annyi lesz a videó. De 2 másodperc van fölösleges. De Korának pont az utolsó pillanatban sikerült, szóval gratulálok neki. Mindenki belemegy a rossz ajtóba, de nem baj. Jó hír, még nem állt le a felvétel. Mert ilyenkor már a másik videóknál rég leállt volna. Hogy ennyi emberrel nagyon könnyű lesz. Nézzük. Az a baj, hogy én tényleg 2-szer is tudnék skippelni a másik karakteremen, hogy nem tudom mennyi Robuxon van, mert a Pleasonate-be tudtam szerezni, de nem tudom. De nem baj. Igazából ez ilyen egyajtós játék, szóval tök mindegy. Hát ugye ajtós játék. Szerintem ezt tetszeni fog, ezt nem premierbe rakom ki, szóval ezt azért mondom el, mert hogy hülyének nézzetek igazából, nem. Szóval ezt szerintem nem premierbe rakom ki, mert ma már van egy premier, de az is lehet, hogy holnapra. Tehát nektek már tegnapra. Mi van? Anyadika van. Várjatok, anyadika van, azt nézem. Akkor 13-ára rakom ki, ami nektek ma van. Jó. ...89 ajtót már megtettem. Az durva. És mennyi van még? És már nem vagyunk annyira sokan. Ne kérjünk segítséget, srácok. Milyen gyorsak vagytok? Nem igaz, hogy itt kell. Jó. Oké. Nézzük csak, hogy hozzunk segítséget, nem? Hozzá segítséget? Nem. Csak már nem akarok lemaradni az ajtókról, mennyire vannak messze. Jó. Nézzük. Merre kell menni? Én azért nem szeretek bemenni, mert kicsit félek, hogy én minden egyes ajtónál elbuktam. Tehát most is abban mentem volna, amiben meghalt. Értitek? Szóval én most mennék a bal oldaliba.
Másrészt így elmondtam, hogy baloldaliba, aztán megnézzük, hogy melyik lesz jó. De nem akarok belemenni, mert akkor meghalok aztán. De, jó. Akkor jó, hogy a baloldalra, most a jobb oldal. Látjátok. Értitek? Tehát így. Várjatok. Hozok segítséget. Jó. Egyelőre bukás nélkül sikerült. De csak azért, mert nem mentünk be az ajtóba, és senki nem rezettelt minket. Ott a vége. 4 perc alatt ez lehetetlen. Most nem tudom, mi történt. Mert nem rezelődtem, és bele sem mentem vagy belementem az ajtóba. Nem tudom. De nem, mert szerintem azok is itt vannak, akik velem voltak. Ja, bomba! Valaki bombát vett. De, fú! Százkettő door ajtónál járunk. Miért vettek bombát? Ez egy nagyon butaság volt. Azok meg már mindjárt bejutnak, látjátok? De meg mivel bombáztak, megint valakit rezeteltek, de csak azért, hogy ki rossz legyen. Bár mondjuk lehet, hogy mi is fogunk rezetelni, majd a kövi részbe, ha akartok. Vagy valami hasonló játékot mondhattok, mert szerintem az is jó lenne. Hát itt nem tudom, mert itt rezeteltek. Idáig tudtam. $107. És abba halok meg, hogy bementem az ajtóba a bomba miatt. Hú, nem baj. Nem baj, ez csak egy játék. Nem biztos, hogy kivisszük, viszont akkor vége van ennek a pályának, akkor én lezárom a videót. Meg is köszönöm, hogy megnéztétek, meg ilyenek. Most oda megyünk a többiekhez egy kis vágással. Ideig tudtam eljönni azért, mert én már nem tudom, hogy merre kell menni. Jó, oké. Tudunk erre is már jönni, szóval az egy jó hír. Jó, siker. Ne! Jó, hát ez már esélytelen. Szóval, ja, ezt mondom. Utolsónál belemegyek, belehalok. Igazából ilyenkor kit érdekel, mert hogy nekik csináltam jót, de mindegy. Gyors lenni meg nem is tudok már, mert nem. Mindegy, már tök mindegy igazából. Örülök, hogy nekik sikerült. Én itt még be akarok menni, de nem tudtam. Mindegy, srácok.
ennyi lett volna a mai videó. Ha tetszett, akkor iratkozzatok fel, lájkoljatok, legyen szép napotok, nyomjátok be a csengőt, és írjátok meg kommentbe, hogyha akartok következő részt. 5 like-tól jön a folytatás, én Xkeptix voltam, sziasztok!